Köszöntöm nézőinket! Önök a Tamási Táj című műsorunkat látják. Varga Szintia vagyok. 50 gyerek kapott most tanszereket Tamásiban. Rászorulókat segített a Református Szeretetszolgálat. Több év kihagyás után tartottak ismét fogadhajtó versenyt Ozorán. Hatalmas tömeget, több tíz tonnát mozgattak meg a puszta kezükkel a Tamásiban megtartott erős ember verseny nevezői. 40 éve fest Csé Mayer Katalin. Ebből az alkalomból nyílt jubileumi kiállítása. 50 gyerek kapott most tanszereket Tamásiban a Református Szeretetszolgálat jóvoltából. A hátrányos helyzetű gyerekek így már teljes felszereléssel kezdhetik meg a tanévet. A településen működő szociális központ kiemelt figyelmet fordít a segítségnyújtásra azoknál a családoknál, akik nem tudják megoldani az iskola kezdést idén. A Tamási és környéke szociális központ nem csak a településen, hanem a környező falvakban élőkkel is kapcsolatot tart, így sok helyről érkeztek ezen a napon a kisdiákok, hogy megkapják az adományokat. Ami számos családnak nagy segítség ezekben az időkben. De a gyerekek is nagyon örültek a jó minőségű tanszereknek. Ugye táskát, meg tolltartót, meg ceruzákat, meg szerintem lapokat, meg füzeteket. Az átadott tanszerek mellett még egyéb meglepetések is várták az ideérkező gyerekeket. Nagyon vártuk a gyermekeket és a szüleiket, és hogy ne egy hagyományos adományosztás legyen ez a mai nap, ezért a kollégáimmal úgy gondoltuk, hogy megvendégeljük a gyermekeket, és egy kis pogácsával, édessüteménnyel és szörppel vártuk őket, így a várakozás is könnyebben telt, amíg mindenki átvehette a névre szóló tanszercsomagjaikat. A két szervezet már harmadik éve dolgozik együtt, akár élelmiszeradományok kiosztásánál, akár a hátrányos helyzetű családok segítésével. Most 50 gyermeket tudtunk segíteni, és még 22-nek, ezen a héten 22 gyermeknek osztottunk mi tanszercsomagot, a Tamási és környéke szociális központ, ami úgy jöhetett létre, hogy megkerestem több irodaszergyártó céget, és hál' Istennek pozitív elbírálásban részesült a megkeresésem, és így több támogatásban is részesültünk, több cég által, és így még 22 gyermeknek tudtunk ezen felül mi intézményként támogatást adni a tanév kezdetére. Az egész évben segítő intézmény több mint 1000 rászorulót tart nyilván, csak a településen és környékén. Egyre többen keresnek meg bennünket, ami nehézséget is okoz, hogy mindenkinek nem tudunk egyszerre azonnal segítséget nyújtani. Eleve amiatt is nehézkesebb, hogy nem egy települést látunk el, hanem ugye 14-et, és van úgy, hogy egy másik településről úgy gondoljuk, hogy nagyobb bajban van esetleg egy család, és akkor mérlegelnünk kell, hogy a rendelkezésre álló adományaink azok meddig elég, és kinek tudjuk adni. Nyilván ez is nehézséget okoz olykor. A szervezet dolgozói annyi embernek próbálnak segíteni, amennyinek csak tudnak. Igazából az idős korosztálytól a gyermekekig mindenki benne van, tehát nem is több száz, hanem 1000 fő is akár lehet. Most, mivel hogy szeptember indul, és a tanévkezdés az, ami a családokat talán a legjobban megterheli anyagilag, így mi is ehhez a kezdeményezéshez adjuk a nevünket, és ebben próbálunk segíteni, mert most úgy gondoltuk, hogy ide kell a segítség. Egyébként pedig rendszeresen élelmiszeradományt tudunk biztosítani az arra rászorulóknak, vagy az arra igénylőknek. Itt is megvannak azok az időpontok, azok a lehetőségek, amikor az intézményünk tud csatlakozni egy kezdeményezéshez, például karácsony környékén, amikor önkénteseink és kollégáim segítségével élelmiszert tudunk gyűjteni hipermarketekben, amit később majd ki tudunk osztani az igénylők számára. Több év kihagyás után tartottak ismét fogadhajtó versenyt Ozorán. A megmérettetésekre még az ország távoli részeiről is érkeztek résztvevők. Több év kihagyás után szerveztek ismét fogadhajtó versenyt Ozorán. A program igazán sikeresnek bizonyult, olyannyira, hogy a vármegye határain túlról is érkeztek nevezők. Egyes C kategória, Póni C kategória, 2
kettes C kategória és kettes D kategóriában lesznek számok, meg a délutáni versenyszám a vadászhajtás. A közeljövőben is a terveink az, hogy ezt szeretnénk évről évre fejleszteni, minél megfelelőbbé tenni a körülményeket a hajtók részére is. Ozorán többen is lovaznak. Nagy Péter szenvedélye egész családokat rántott magával. Megmondom őszintén, hogy nem olyan fényesen sikerült, nagyon keveset sikerül hajtanunk, de már ennek is örülünk, hogy itt lehetünk. Péter kezdte el a lovazást Ozorán, és a fiamnak nagyon jó barátja volt, és ő általa kerültünk, estünk bele ebbe a lovazásba. Annyi a különbség, hogy mi kislóval, ugye pónival, azóta is versenyzünk, kisebb-nagyobb sikerekkel, 4 ló van, most már régebbiek, ugye, amivel kezdtünk, kiöregedtek, fiam most már ő hajt, én csak segédhajtó hátra kerültem jó pár éve, egy 5 éve körülbelül. Mint az korábban elhangzott, a mostani versenyre még Borsod vármegyéből is érkeztek. Az ottani lovasok régóta ápolnak jó viszonyt ozorai sporttársaikkal. Kapcsolatban Péterrel, Nagy Péterrel, barátommal, a fő rendezővel nagyon jó barátságot ápolunk, aztán meghívott a versenyre még nyár elején, és akkor be tudtuk érzíteni, és így el tudtunk jönni hozzá. Gyerekkorunk óta lovozunk, tehát úgy a családban, nagyapám, anyum, mindenki lovozott, és mi is lovozunk, fiam is lovozik, mindenki. Nagyon szuper, nagyon jó minden, reggel egy picit megijedtünk, nagyon nagy vihar, ég, eső, mindent ígértek, abból nem lett csak eső, de most szuper az idő, már nagyon is meleg van, lehetne egy picit idegebb. A fogadhajtás nézői között ott volt Ozor a polgármestere is. Ő azt mondja, hatalmas összefogás eredménye az, hogy a rendezvényt több év után ismét meg tudták tartani. Ez csak is az összefogás eredménye. Én is rendkívül boldog vagyok, hogy ennyien összejöttek, és több mint 40 nevező van. Úgy látszik, hogy ez a fogadhajtó, ez még egy igazán nagy réteget vonz, és tart össze, ami már ugye a mai világban nagyon fontos, hogy minél több közösséget tartsanak össze, és tartsunk össze. Nekünk is ez a legfontosabb célunk. És itt most két képviselőmnek sikerült ezt olyan szintre megszervezni, hogy ország több pontjáról érkezett ide fogadhajtónk. És a másik nagy öröm az, hogy ezek a díjak, amiket ők ezért kapnak, szinte jelképes, amennyit ugye mondhatni azt, hogy hobbiként ugye ráköltenek erre. Tehát ez is azt tükrözi, hogy milyen az összetartó ereje egy-egy közösségnek, és az, hogy több év után nekünk ez ismételten sikerült, ez a falunak is azt gondolom egy jó, hiszen a anyagi helyzetünk az most nem a legmegfelelőbb, és a nem a legkedvezőbb, de ez azt, hogy ezt az rendezvényt meg tudtuk mi gyakorlatilag valósítani, ahhoz nagyon sok támogatás érkezett, és nagyon sok olyan nem csak anyagi, hanem fizikális segítségben is, hogy én ezért nagyon hálás vagyok, és külön megköszönöm a képviselőimnek ezt a rendkívül alázatos szervező munkájukat. Az ozorai lovasnap tehát ismét összehozta a helyieket. Hatalmas tömeget, több 10 tonnát mozgattak meg a puszta kezükkel a Tamásiban megtartott erős ember verseny nevezői. A nem mindennapi programnak a helyi termálfürdő adott otthont. Óra indul! Hatalmas, 100 kilósnál is nehezebb kőgömböket kellett egy létfelet átemelniük az erős embereknek. A nemzetközi versenyt a Tamási termálfürdőben rendezték meg. A külföldi indulók mellett a környékből is érkeztek nevezők. Krivko Milán az innen nem messze található Fürgeden él, rendszeresen indul erős ember versenyeken. Sokkal jobb szokott lenni a teljesítményem, csak kicsit fáradt vagyok, megmondom őszintén. Tehát Zalaegerszegen az előző versenyünket 6-szor raktam át a 110-et, az eddigi rekordom, tehát én ilyen 1-2-nél ki szoktam fulladni, úgymond. Tehát most jó volt a vax, nem volt annyira meleg a golyó, meg azért még a technikán lesz mit csiszolni, tehát még azért kell egy kicsit fejlődni. Megvan, megcsinálta!
és hoztam 4 új srácot, akik amatőrben már tolták, tehát a Lacival még nem, tehát ők itt is vannak. A többieket, tehát ilyen fél éve, egy éve, másfél éve, tehát én vagyok most a legöregebb, én szeptemberben lesz 2 éve, hogy a Lacival vagyok. Én gyerekkorom óta ezzel szerettem volna foglalkozni, csak nem tudtam sehova csatlakozni, úgymond. És 2 éve, amikor a Laci hirdetett egy Facebookos posztot, hogy az újoncokat fel szeretné fedezni, tehát én akkor ráírtam kamionból, és egy fél év múlva hívott, hogy lenne verseny, és azóta együtt vagyunk. A mostani verseny főszervezője ifjabb Fekete László volt, az igazi erős ember dinasztia legfiatalabb tagja először szervezett Tamásiba ilyen programot, de már a rendezvény legelején is igazán otthonosan mozgott a helyiek között. Nagyon nehéz, de mindig tényleg találkozok szurkolókkal, hogy szeretnének látni, szeretnék. De én mindig, a Mikivel oda megyünk, hogy kihívjuk, ha szeretnék ketten indulni a magyar színekbe, nem jönnek el. A megmérettetésen cseh, osztrák és szlovák és szerb nevezők is indultak. Go! Egy megvan! Hát ez bőven, légkörülött belül. Az a 20 másodperc alatt lesz. 2. 2. Szabaj, Stanko! 3. 3. Tamásiban most először rendeztek ilyen nem mindennapi versenyt. Egy nemzetközi erős ember verseny Tamási termelfürdőben. Hát eddig ilyen témét csak a tévében láttam, és nagy örömmel vettem, hogy ifja Fekete László megkeresett minket néhány hónappal ezelőtt, hogy Tamás is otthont hathatna egy ilyen nagyon látványos viadalnak. Mi a Tamási termelfürdőt javasoltuk, és kérésünk meghallgatása talált, és a fürdőnek, illetve a helyi vállalkozóknak, szponzoroknak köszönhetően a mai napon kerülhet sor itt Tamásiban egy nagyon érdekes és reméljük, hogy látványos versenyre is. A település polgármestere azt mondja, ez is része annak a célkitűzésüknek, hogy a részben leégett fürdőt ismét olyan népszerűvé tegyék, mint a tetőszerkezet megrongálódása előtt volt. Nekünk kiemelten fontos az, hogy újra tudtuk indítani itt a tavaszi időszakban a Tamási termálfürdőt. A helyreállítás még nem 100%-os, de örülünk annak, hogy itt a nyári időszakban nagyon sok vendéget tudtunk ismét ide vonzani. Tehát Tamási fürdőváros, és a Tamási fürdőnek nagyon fontos reklámértéke van. 40 éve fest Csémájer Katalin, Tamási alkotó. Ebből az alkalomból jubileumi kiállítása nyílt a Tamási Kindle Kupola galériában. Első ezüst oklevelét a keszthelyi Helikonon kapta egy tust festményére. Színes egyénisége, életszeretete minden munkájában visszaköszön. Pilinszky János sorai ihlették Csémájer Katalin alkotót, amikor a festményeiből a napokban nyílt kiállításának címet keresett. És bár a költő sorait vérzivataros időben, 1942-ben vetette papírra, máig örökérvényű gondolatokat fogalmaz meg az emberi természetről. Csémájer Katalin egész életével és munkásságával azt igazolja, hogy lehet és kell is hinni, bízni, szeretni, s hogy a döntés, miképpen élünk, a mi kezünkben van. Kedvenc költőm Pilinszky János, és az ő verséből időztem ezt a kifejezést, a Halak a hálóban című verséből, ugyanis ő is állandóan kereste az élet értelmét, kereste az emberek közötti harcnak a miértjét, és mostani világban, ahol egyre nagyobb a zaj, egyre hangosabb és erőszakosabb erők törnek fel, úgy érzem, hogy ez egyre aktuálisabb. Csémájer Katalin, noha a kiskunsági Pusztavacson született, igazi nevelőjének és otthonának mégis a Tolnai tájat, Tamásit és környékét tartja. Óvodapedagógusként több évtizedet töltött a pályán nyugdíjba vonulása előtt, és a különböző művészeti ágak segítségével gyerekek százait nevelte a szépre. A természethez ezer szállal kötődik, festményein a színekkel és a fényekkel igyekszik megörökíteni mindazt a nyugalmat és harmóniát, amelyet számára a táj és közvetlen környezete jelent. Nagy családban nőttem fel, 3 testvérem volt, mert a nővérem él egyedül, és ez a testvéri szeretet, ez végig kísért az életemet, hogy mindig szeretetben nevelkedtem.
és a szüleim is állandóan énekeltek, verseltek, sok mesét kaptam nagyszüleimtől is. Kislánykoromban az Öreghenyi erdő mellett nőttem fel Tamásiban, és a zöld, az erdő, a lombozat az meghatározó volt mindig, hogy zöldben éltem. A nagymamám, a pusztavacsi nagymamám, ők ugye Alföldön éltek, és ott is a zöld, a nagy mezők. Tehát ez úgy belém ivódott, a zöld, a kékek, a vizek. Csémájer Katalin ír, fest, énekel. Színes egyénisége és derűje a helyi közösségben végzett valamennyi tevékenységében alakot ölt, és Tamási város számára is értéket képvisel. A képei elsősorban a természetről szólnak, arról, ami körülvesz minket, arról a gyönyörű világról. Nem csak Tamásit festő, hanem a távolabbi tájakat is megragadja. Kati egy életvidám, mosolygós személyiség, aki nagyon szereti azt a helyet, azt a közösséget, ahol él, kötődik Tamásihoz és itt Tamási mellett Párihoz is. Ő igazi közösségi ember, ugye eredeti foglalkozása, szakmája, hivatása, mondhatjuk, hogy az óvónő, de a művészeti közösségekben, a helyi kórusban és sok más helyen is ő otthon érzi magát, jól érzi magát, ez az ő közege. Ő egy nagyon értékes közösség, akit nagyon, nagyon szerettek a Tamásiak és a Páriak is. A világ és benne a gyerekek is változnak, de az alkotó szerint érdemes élnünk és megkeresnünk magunkban és egymásban is a jót. Kapcsolata a gyerekekkel nyugdíjba vonulása után sem szakadt meg, rajzpályázatokon, könyvtári foglalkozásokon, táborokban találkozik velük, és unokái is kitöltik mindennapjait. Időnként pedig összefut régi tanítványaival. Visszaköszön már egy felnőtt hölgy, hogy emlékszik, hogy mit írtam a kis emlékkönyvébe, hogy mindig táncoljon, és mindig rajzoljon, nevessen, és ez megvalósult. És hát azért is sokan így visszaköszönnek, hogy köszönik, hogy voltam, mert nyitottá váltak, elfogadó voltam mindig a gyerekekkel, és ez már akkor, ha kiskorban ezt tapasztalják a gyerekek, ez végigkíséri őket. Remélem, hogy azért a szülők is jobban odafigyelnek arra, hogy minél többet kint a szabadban, a természetben, botot gyűjtsenek, leveleket, csodálják meg a bogarakat, a virágokat, és hogy ezeket szeressék. Ez hiányzik nekem, hogy félő, hogy kicsit elveszőbe van, de bízom benne, hogy jó felé haladunk. Csémájer Katalin kiállításának megnyitóját Ferenc Orsolya énekművész és a Blumenkranz pedagógus kamarakórus előadása gazdagította a Tamási Vályi Péter szakképzőiskola Kindle galériájában. A dallamokból talán egy kicsi még a kupola falai között maradt, és az alkotó festményeit nézegetve az ide később betérő látogató lelkében is felcsendülhet néhány hang. A kiállítás szeptember 30-áig látogatható. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!